Minden kertben, ahol nagyobb gyümölcsfák, illetve díszfák találhatóak, előfordulhat az, hogy egy-egy fa elpusztul, mint itt mögöttem is látható, ez a cseresznyefa sajnos elpusztult, és ennek az egyetlen megoldása, hogy diszkréten eltávolítsuk a kertből, a fának a kivágása. Erre a legalkalmasabb egy motoros fűrész, amely lehet benzinmotoros, elektromos, illetve akkumulátoros. Az elektromosnak a hátránya az, hogy egy elektromos madzagot kell húznunk magunk után, és fennáll a veszélye annak, hogy ezt elvágjuk. A benzinmotoros gépek többnyire professzionális gépek és igen drágák, ezért a kiskertekbe az akkumulátoros motoros fűrészt javasolnám főleg. Ennek az egyik nagyon jó terméke a Bosch AKE30-as lítium-ion akkumulátoros gépe, mert ugye 2 darabból áll, magából a fűrészből, illetve a hozzátartozó akkumulátorból, amelynek behelyezése a gépbe egyetlen mozdulattal megtörténik, és innentől gyakorlatilag használható a gép. Ennek a láncfűrésznek a lelke, az ez alatt a tok alatt található, maga a vágó rész. A gép rendelkezik egy biztonsági kapcsolóval, amely a bekapcsolás előtt szükséges benyomni ahhoz, hogy el tudjuk indítani a gépet, ez itt található. Itt fönt találunk egy kupakot, amely a lánckenő olajnak a betöltésére szolgál. Ez körülbelül 15 perc használat után fogy el, és itt egy nagyon jó kis átlátszó tartályban lehet nyomon követni, hogy mennyi olaj van még a gépben. Itt elől van rajta egy úgynevezett láncfék, amely abban az esetben kapcsol be, hogyha megpattanna a fűrész az ágon, és így azonnal leállítja a láncnak a forgását. Maga a vágólap 30 cm hosszú, ezért 25-30 cm átmérőjű ágak levágására alkalmas. A gyártó ígérete szerint ezzel az akkumulátorral egy feltöltéssel 10 cm-es átmérőjű ágakból 100 darabot tudunk levágni. A láncfűrész használata során, miután veszélyes üzem, ezért mindig viseljünk védőszemüveget és védőkesztyűt a saját testi épségünk megőrzésének érdekében. Ezt a 10 éves cseresznyefát fogom most kivágni, és első körben a vázágait fogom eltávolítani, illetve az ágcsonkokat, és utána egy alsó vágással, itt egy háromszög alakú bevágással, az úgynevezett hajkvágással és annak a rávágásával fogom ide kidönteni, és itt földarabolni. Azért fogom egy kicsit magasabb tuskóval dönteni, hogy utána egy egyetlen vágással le tudjam a föld felszínén vágni a tuskót. A vágás megkezdése előtt tehát a szükséges védőfelszerelést felhelyezem, és egy laza testtartással, de úgy, hogy stabilan álljak, úgy állok neki magának a munkának. A vágás során fontos arra ügyelni, hogy amikor elindítjuk a vágást, akkor már mozgásban legyen a lánc, valamint amikor befejeztük a vágást, akkor is még mozgásban legyen a lánc. A vázágaknak az eltávolítása úgy történik, hogy alulról egy pici bevágással, utána fölülről egy rávágással egy nagyon szép vágási felületet kapunk, tehát nem szakad be a fának vagy a gajnak az alja. Ez azért fontos tudnunk, mert nem mindig ki kell vágnunk egy fát, hanem előfordulhat az is, hogy csak ágakat kell róla levágnunk, és nem szeretnénk azt, hogyha nagyon nagy lenne a seb, tehát ezért kell figyelni. Kivágtam ezt az úgynevezett hajkot a fatörzséből abba az irányba, amerre dönteni szeretnénk a fát. Ennek az alsó vágását hajkalapnak, a felső vágását hajktetőnek hívják, és most a másik oldalról fogok rávágni, és megpróbálom úgy irányítani a fát, hogy ebbe az irányba dőljön. És kész is vagyunk. Végül a tuskót távolítjuk el, kitisztítjuk a alsó részt, hogy nehogy belevágjunk valamibe, és egy
vágással eltávolítjuk. Tökéletes metszfelületet kaptunk. A vágásfelületnél tökéletesen látszik, hogy jól döntöttünk, hogy kivágtuk ezt a fát, mert a belső része már teljesen gombafertőzött, tehát ez nem érte volna túl az elkövetkezendő éveket. A láncfűrés segítségével ennek a 20 centis fának a kivágása néhány másodpercbe tellett. Ha ugyanezt kézi fűrésszel kellett volna megtennem, igencsak megizzadtam volna.